Édesapám ötös karra. Egy válság készültük, amit ő mondja Váskor Martin és én átkonvertálom. Egy estém otthon Petőfi Sándor. Megszöktám Csíkból Vég Sándor. Borodgatám papámmal. Elmentjük a szivárványból. Ivott a jó öreg. Egy mocskos százkazan. Csak átlamértett egyszer. Adott egy szár szivaron. Az Isten áldott. Jöjjál Jézus, légy vendégünk, a parasztvonal szűr meg nékünk. Sokan nem voltam otthon. Kozlealni sűrtem egy-két évet. Oly régóta már. Azért büdösnek. Kicsit megölvettük. Úgy megnénült az öreg. Zakuszkás a bojszolja. Jó, az idő lejárt. Lárvedele. Beszéltünk erről arról. Az öreg még szűk. Amint a nyelvünkre jött, kiderültek ilyen olyan dolgok. beszélgettünk a színészetről is. Én is szűz vagyok. Köszönjük szépen! Most el szeretném mondani két olyan történetet, amit éjszakán észleltünk, és a társam meg is tanult, idézőjelben. Az első történet találkozott meg, mikor nála voltam. Megfejtsézett kötvács, egyszer felém egy olyan csaj, hogy csokoládé, kakaó, az volt a messzimát. Hát tudják nekem, mi lesz a messzimet? Mindás puszedli 23, vegyetek fel! Tudjátok te menni a falban, milyen az ember, hogy tármál? Vagyis mit tármál? Úgy fel az káját, aki tudja. Igen. Na akkor én elmondom, hogyha nem tudjátok. A haján korbát, a húgypálcáján túrót, térnén retkét, és a lábán gombát. Lenne egy jó hírem és egy rossz. A jó hír biztos, hogy ezt már utaltunk titeket nagyon, és a rossz hír az, hogy nincs több viccünk. Köszönjük szépen!